Sziasztok, én Tom vagyok, ez itt a Sniper Elite 3, és itt vagyunk az első pályánál. Eléggé nagy a bombázás, a játék amúgy, mondom, tudjátok, de azért elmondom, ez Afrikában játszódik. Ez azért komoly volt. Rendben. Ahol egyszer hallottam valahol, van Chat Monkey elő és hát egy valami célpont, vagy mit jelent a kill? Na jó, inkább visszamegyek, hát ott jobban ki tudom lőni. Rendben. Az előbb amúgy kb. 10-szer lőttem és nem sikerült eltalálnom. Most már igen. És jól láttam, átment a tüdejek között. Tüdejek közti lévő helyen átment. Hát ezt jól megmondtam. De mindegy. Ez úgy nagyon könnyű. Főleg, hogyha is segít a célzás. De amúgy itt, amit most meglőttem, itt ez. Elég, hogyha csak ezt megvalam, és akkor kész. Elkezdtem azt tudod, hogy kapcsolni ezeket a réglákat, és mindenki kívülről. Azt, hogyha úgy kellett állnom oda a kezemet, tudod, hogy tudod, nem tudtam állni, és még utána izéljel, szóval én szégyeljem magamat megint. Na mondom, hogy mi ezt, hogy én magamat mikor haptoztam. Na most én nem tehetek róla magától jön. Az egész osztályom kaszegott rajta. Ugyebár ami a nagy társunk itt az a kő, az amikor kommandózunk. Jaj, elnézést. Én inkább ezt pisztolyra teszem, mivel ez amúgy is nagy csendes fegyver, úgyhogy inkább ez. Azaz! Halleluja! Azaz! Azaz! Eléggé jól áll. Eléggé jól áll a soron. Hát ez nem ment nekik annyira jól. Igen, és akkor most mit kell?
Tesznek kell lenni? Igen, ezek szerint igen, meg kell lőni. Ez nagyon jó. Hát náluk, ha valakinek nincs ott, most amit nem mondok, megpróbálja fejleszteni. Na végre. Mehetünk tovább. De jó búvóhely. Tök jó. Most egy kicsit óvatosan kell bánni, mert ahogy látom azért nincsenek annyira kevesen. Nincsenek fent. Hol vagy már? Az baj, hogy itt a közelben van egy. Ekkora barmot. Előtte sétálok el is, és még csak most kezd ide jönni. Azaz. 13 percet. Gyerünk valahol, mert ez így rossz lesz. De szeretem azokat, hogy csak úgy tudsz eljutni, ahová szeretnél. Hogy egyértelműen egyrészt meghalok, másrészt azt, hogy menjél körbe azért, hogy megtudd, hogy el tudj oda menni. De ez mondjuk nagyon jó. Tiszta perfect. Gratulálok, itt kommandózok, előtte észrevesz engem, és mégiscsak körülnéz, aztán visszanéz, hát tapsot érdemel. Gyorsan elbújjak. Ennyi lett volna ez a videó, ha tetszett, lájkoljátok, szerintem lesz ebből még következő rész, és szerintem innen fogjuk folytatni. Iratkozzatok fel, Tomi voltam, sziasztok!